A következő művelethez szükségem lesz egy nyomólapra. Nyilván a készletben is vannak ilyenek, de hogyha mégsem, akkor megmutatom, hogy lehet ezt egyszerűen megoldani. A Blenderhez fogok segítségül fordulni, nem kell megijedni, nem lesz bonyolult, nem kell nagy szaktudás hozzá. A Blender az egy ingyenesen letölthető tervező, rajzoló, animáló program. Egy sima, általános kockát kapunk, itt van egy kis nyilacska. Hogyha ide kattintunk, akkor lesz egy ilyen kis menünk. Itt az átméretezésre megyek. Ugye XYZ koordináta, X erre, Y arra, Z arra. Ez lesz nekünk 2 méter. Ez is lesz 2 méter. Ez pedig nagyon kicsike, 0,002. Tehát egy ilyen 2 centis lapocska lesz. Ide jövök az anyagra. Nézek egy alapszint neki, ami legyen egy kép, textúra, megnyitás. Hogy honnan lehet textúrákat letölteni, egy előző videómban benne volt, úgyhogy ezt erre külön nem térek ki. Nekem ez itt van ebbe a könyvtárba. Hogy textúrák. És van itt egy ilyen jég nekem, az úgy most így tetszik, és ezt megnyitom hozzá. És ezt így jelenleg nem látni, de ide kattintok, akkor már láthatóvá válik. Innentől nincs is más dolgom, mint hogy azt mondom neki, hogy exportálom FBX formációba. Én ezt ugyan ide teszem, van nekem itt egy Blender könyvtáram, és csinálok neki egy új könyvtárat. Ezen a néven. Ide fogom beexportálni. A Blender már nem is kell nekem. Nem mentem el. Annyit csinálok még, hogy innen a textúra könyvtárból egészet átmásolom. Ide beillesztem. Indíthatom is a Game Guru Max-et. Elindítok egy szerkesztést. Itt egy hozzáadást. Import 3D modell. Megkeresem a helyet, ahova elraktam. Itt található. Csinálok egy megnyitást. És itt is van a nyomólapom. Persze nem abban a formában, hogy én szeretném. Be kell állítani. Ez 90. Egész jól fekszik a földön. Ez szerintem a skálát leveszem 50%-ra, mert kicsit nagy lett, ekkorában nekem tökéletes.
Megnézzük a materiált. Van nekünk egy normálunk, és azt is berakhatjuk hozzá. Így. Erre nincs szükség szerintem. És már csak az van hátra, hogy valahova elmentsem. Ez nekem megfelel. És import. Így is jó. És akkor itt már meg is kereshetem. Itt van a nyomólapom. És lerakható, bárhol helyezhető. Persze a pontosabb illesztések érdekében érdemes használni rács szerkezetet, de most annyira nem foglalkozom, hogy pontosan legyen illesztve. És itt szépen megváltoztathatjuk a helyiségnek a kinézetét.